Az este vendége Schiffer András, az LMP frakció vezető és társelnöke. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! 132 szavazat kellett ahhoz, hogy Lenkovics Barnabást megválasszák az Alkotmánybíróság elnökévé. Épp ennyit kapott, bár titkos a szavazás, tekintettel arra, hogy tudjuk, a Jobbik, az MSZP és a DK bojkottálta, így nagyjából sejteni lehet, hogy az LMP, illetve ön nemmel szavazott. Miért? Négyen voltunk jelen, ugye Smuk Enzsébet külföldön tartózkodik, mind a négyen nemmel szavaztunk. Volt alkalmam Lenkovics alkotmánybíró úrral találkozni, még az ülés kezdés előtt ő meghívta valamennyi frakcióvezetőt, a Fidesz, a KDNP frakcióvezető, illetve jó magam elfogadtuk a meghívást. Én ott is elmondtam neki azt, hogy amikor az Alkotmánybíróság elnökéről döntünk, akkor az, amit mérlegelnünk kell, hogy az a személy, aki az Alkotmánybíróságot vezetni fogja, képviselni fogja bel- és külföldön, annak mi a szerepfelfogása az Alkotmánybíróságról, mint egy önálló hatalmi ágról. És azzal együtt, hogy hát engem tanított is Lenkovics Barnabás, tehát a szakmai kvalitásait én nem akarom kétségbe vonni, és nem is tehetem, ráadásul az ombudsmani működésében is több tiszteletre méltó jelentés fűződik a nevéhez, gondolok itt például az Engő jelentésre, vagy amikor a vasúti szárnyvonalak megszüntetése ellen fellépett. Itt az a helyzet, én szembesítettem azokkal a nyilatkozatokkal, illetve különvéleményi megfogalmazásokkal, ahol ő gyakorlatilag a Fidesz hatalom felfogását elismétli, magyarul, hogy a mai világban szerinte a hatalmi ágaknak nem korlátozniuk kell egymást, hanem harmonikusan együtt kell működniük. Én ismerem ezt a felfogást, én ezt miniszterelnök úrtól is hallottam már jó néhányszor, viszont hát ez egy antagonisztikus ellentét a Fidesz demokrácia felfogása és az LMP demokrácia felfogása között. Tehát mindazonáltal, hogy én biztos vagyok abban, hogy Lenkovics Barnabás eddig sem kapott vagy fogadott el utasításokat, a Fidesztől is ezután se fog, de maga a hatalom szemlélet, ahogyan ő tekint az Alkotmánybíróságra, mint intézményre, ez számunkra feletti aggályos. De ugye, amikor Lenkovics Barnabás 2007-ben bekerült az Alkotmánybíróságba, akkor azért konszenzus fogadta, támogatta az ellenzék is az ő személyét. Hát egyrészt mi akkor nem voltunk parlamenti párt, tehát én nem gondolom, hogy erről nekem különösebben nyilatkoznom kellene, de a másik, én ezt azt is elmondtam tanár úrnak, hogy ha az alkotmánybírói mandátumának a meghosszabbításáról lenne szó, akkor könnyen lehet, hogy igennel szavaznánk. Itt nem az alkotmánybírói mandátuma forgott kockán, hanem az, hogy ő legyen ennek a testületnek az elnöke. Hozzáteszem, még egy problémánk volt, ez nem annyira Lenkovics Barnabás személye, az Alkotmánybíróságnak jelenleg van egy kitűnő elnöke, Pacolai Péter, aki annak idején egyébként LMP-s szavazatokkal is lett az Alkotmánybíróság elnöke. Semmilyen okot nem láttunk arra, hogy a jövőben ne Pacolai Péter töltse be ezt a tisztséget, illetve hogy az ő alkotmánybírói mandátumát ne hosszabbítsa meg az országgyűlés. Ez teljesen érthetetlen, hogy Pacolai Péternek miért nem kívánok kétharmad esélyt adni a következő terminusra. Ugye Lenkovics Barnabás azt mondta a sajtó előtt, ezt az összefoglalóban láthatták a nézők, hogy a személy és az intézmény iránti bizalom jeleként értékelni, ha csökkennének az Alkotmánybíróság működését érintő korlátozások, és Trócsányi László igazságügyi miniszter is mondta korábban már azt, hogy itt az ideje a felülvizsgálatnak. Mire számít? Hát ezt nekem is kifejtette Lenkovics Barnabás, én ezt nyilván üdvözlöm, hiszen hát az LMP volt az a párt, amelyik a legelső ilyen jogállamcsonkító fideszes lépésre, amikor az Alkotmánybíróság hatásköreit megkurtította a Fidesz. Egyrészt kivonultunk az alkotmányozási folyamatból, másrészt elsőként az Orbán érában tüntetést szerveztünk. Ez volt az első lépés, ahol megindult a lejtőn a jogbiztonság Magyarországon. Tehát nyilvánvalóan üdvözöljük azt, hogyha az Alkotmánybíróság jogköreit növelik, de magával a mai választással, illetve Lenkovics Barnabás szerepfelfogásával az alapvető problémánk az ugyanaz. A magyar emberek akkor érezhetik biztonságban a vagyonukat, akkor érezhetik biztonságban a jogaikat, hogyha egy olyan alkotmánybíróság működik, amelyik résen van, és nem együtt működni akar a kormánnyal meg a parlamenttel, ez nonsens, hanem folyamatosan rámutat arra, hogyha a parlamenti többség, illetve a kormány megfeledkezik magáról, azt hiszi, hogy korlátlan a hatalma. Ha már tüntetést említett, két percünk maradt, 3 hét alatt 6 újabb tüntetés lesz decemberben, ezt egy szakszervezet, a többit mint Facebook csoport szervezi. Mire gondol, hogy mire fut ki ez az egész a jövőben? Tehát lesz 5-10-20-szor kivonulnak az utcára, vagy lesz ennek másfajta
közpolitikai következmény is. Mindjárt is válaszolok még az előbbi témához, egy pillanatra visszakanyarodva. Nagyon röviden összefoglalva, az én számomra az a példaértékű alkotmánybírósági elnöki szerepfelfogás, ami 1995-ben volt, amikor az akkori miniszterelnök Horn Gyula megkereste az AB akkori elnökét, Sólyom Lászlót, hogy egyeztessenek a Bokros csomag kapcsán. Lásd, még működjenek harmonikusan együtt a hatalmi ágak, mire Sólyom László visszaüzent, hogy az alkotmánybíróság elnöke a miniszter, mindenkori miniszterelnökkel a magyar közlönyön keresztül kommunikál. Én ezt várnám el, vagy az LMP ezt várná el az alkotmánybíróság elnökétől. Az a tüntetéseket illetően meg én azt gondolom, hogy itt jó sokáig gyűlt a feszültsége a magyar népben. Itt van egy hangulati átfordulás, én azt érzékelem. Ugyanazok az urizálások, ugyanaz a pökhendiség, ami eddig lepattant a Fideszről, az most már nem maradt következmények nélkül. Ez jelenik meg a tüntetéseken. Az embereknek elegük van abból, hogy folyamatosan kommunikációs varázslatokkal próbálja a kormány helyettesíteni a tulajdonképpeni politikát. Azt mondják, a civilek szervezik, de politikusok, illetve volt politikusok is rendre feltűnnek. Például Vágó Gábor, aki ugye LMP-s országgyűlési képviselő volt, azt mondta, hogy az országgyűlés kiüresedett, nincs érdemi vita, csak ellenőrizhetetlen törvénygyár, az ellenzék pedig tulajdonképpen csak díszlet az egészhez. Az ellenzéknek az a szerepe minden parlamentáris demokráciában, hogy lehetőséget adjon arra, hogy az az elégedetlenség, ami adott esetben az utcán megnyilvánul, az egyrészt becsatornázódjon a parlamenti munkába, másrészt pedig, amikor választást írnak ki, akkor alternatívát mutasson a joggal elégedetlen választópolgárok számára. Az LMP ezen van, hogy egy választható alternatívát mutassunk föl, nem csak a jelenlegi kormánnyal, hanem az elmúlt 25 év kudarcos felzárkózási kísérletével szemben is. Köszönöm szépen.